Édesanyámból csak egy van a világon, és amiből csak egy van, azt imádom, vigyázom. Az élet útján az anyukám, a virágom. Én alul járok télen-nyáron, másnak is ezt kívánom. Ha anyukám bácsi lenne, királyom, a királyom, de anyukám a legszebb néni, imádom. Köszönöm, hogy megszülettem, csillagom, virágom. Anyám napja alkalmából a legjobbat kívánom. Színes ceruzával rajzoltam egy képet, anyám napján reggel, édesanyám